Sziasztok! Rajzoljunk együtt szívecskés lufikat Valentin napra. Tetszés szerint rajzoljatok szíveket. Ezek lehetnek különböző nagyságúak is. Kezdjétek el egymás mögé is rajzolni őket. Majd vonalakkal rajzoljátok meg a madzagjukat is, mintha össze lennének kötve. Ha elkészültetek, színezzétek ki őket, akár különböző színűekre is. Elkészültünk, ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!